Szia! Szereted a zenét? Igen, imádom a zenét. Milyen zenét szeretsz? Szeretem a pop zenét. Ó, az jó! Én a rock zenét szeretem. Tényleg? A rock menő. Ki a kedvenc énekesed? A kedvencem Taylor Swift. Jó választás. Én Ed Sheerant szeretem. Ó, ő olyan jól énekel. Játszol valamilyen hangszeren? Igen, gitározom. Hű, ez fantasztikus. Te játszol valamilyen hangszeren? Igen, zongorázom. Ez nagyszerű. A zongora gyönyörűen szól. Minden nap hallgatsz zenét? Igen, tanulás közben hallgatok. Séta közben is hallgatok. A zene mindent jobbá tesz. Szeretsz zenét hallgatni? Igen, imádok táncolni. Én is, nagyon szórakoztató. Jársz koncertekre? Néha a barátaimmal. Hamarosan szeretnék elmenni egy koncertre. Talán mehetnénk együtt. Jó ötlet. A zene mindig közelebb hozza az embereket egymáshoz. Igen, a zene boldoggá teszi az életet. Szia! Szereted a zenét? Igen, imádom a zenét. Milyen zenét szeretsz? Szeretem a pop zenét. Ó, az jó! Én a rock zenét szeretem. Tényleg? A rock menő. Ki a kedvenc énekesed? A kedvencem Taylor Swift. Jó választás. Én Ed Sheerant szeretem. Ó, ő olyan jól énekel. Játszol valamilyen hangszeren? Igen, gitározom. Hű, ez fantasztikus. Te játszol valamilyen hangszeren? Igen, zongorázom. Ez nagyszerű. A zongora gyönyörűen szól. Minden nap hallgatsz zenét? Igen, tanulás közben hallgatok. Séta közben is hallgatok. A zene mindent jobbá tesz. Szeretsz zenét hallgatni? Igen, imádok táncolni. Én is. Nagyon szórakoztató. Jársz koncertekre? Néha a barátaimmal. Hamarosan szeretnék elmenni egy koncertre. Talán mehetnénk együtt. Jó ötlet. A zene mindig közelebb hozza az embereket egymáshoz. Igen, a zene boldoggá teszi az életet. Szia! Szereted a zenét? Igen, imádom a zenét. Milyen zenét szeretsz? Szeretem a pop zenét. Ó, az jó! Én a rock zenét szeretem. Tényleg? A rock menő. Ki a kedvenc énekesed? A kedvencem Taylor Swift. Jó választás. Én Ed Sheerant szeretem. Ó, ő olyan jól énekel. Játszol valamilyen hangszeren? Igen, gitározom. Hű,
ez fantasztikus. Te játszol valamilyen hangszeren? Igen, zongorázom. Ez nagyszerű. A zongora gyönyörűen szól. Minden nap hallgatsz zenét? Igen, tanulás közben hallgatok. Séta közben is hallgatok. A zene mindent jobbá tesz. Szeretsz zenét hallgatni? Igen, imádok táncolni. Én is, nagyon szórakoztató. Jársz koncertekre? Néha a barátaimmal. Hamarosan szeretnék elmenni egy koncertre. Talán mehetnénk együtt. Jó ötlet. A zene mindig közelebb hozza az embereket egymáshoz. Igen, a zene boldoggá teszi az életet. Szia! Szereted a zenét? Igen, imádom a zenét. Milyen zenét szeretsz? Szeretem a pop zenét. Ó, az jó! Én a rock zenét szeretem. Tényleg? A rock menő. Ki a kedvenc énekesed? A kedvencem Taylor Swift. Jó választás. Én Ed Sheerant szeretem. Ó, ő olyan jól énekel. Játszol valamilyen hangszeren? Igen, gitározom. Hű, ez fantasztikus. Te játszol valamilyen hangszeren? Igen, zongorázom. Ez nagyszerű. A zongora gyönyörűen szól. Minden nap hallgatsz zenét? Igen, tanulás közben hallgatok. Séta közben is hallgatok. A zene mindent jobbá tesz. Szeretsz zenét hallgatni? Igen, imádok táncolni. Én is. Nagyon szórakoztató. Jársz koncertekre? Néha a barátaimmal. Hamarosan szeretnék elmenni egy koncertre. Talán mehetnénk együtt. Jó ötlet. A zene mindig közelebb hozza az embereket egymáshoz. Igen, a zene boldoggá teszi az életet. Szia! Szereted a zenét? Igen, imádom a zenét. Milyen zenét szeretsz? Szeretem a pop zenét. Ó, az jó. Én a rock zenét szeretem. Tényleg? A rock menő. Ki a kedvenc énekesed? A kedvencem Taylor Swift. Jó választás. Én Ed Sheerant szeretem. Ó, ő olyan jól énekel. Játszol valamilyen hangszeren? Igen, gitározom. Hű, ez fantasztikus. Te játszol valamilyen hangszeren? Igen, zongorázom. Ez nagyszerű. A zongora gyönyörűen szól. Minden nap hallgatsz zenét? Igen, tanulás közben hallgatok. Séta közben is hallgatok. A zene mindent jobbá tesz. Szeretsz zenét hallgatni? Igen, imádok táncolni. Én is, nagyon szórakoztató. Jársz koncertekre? Néha a barátaimmal.
hamarosan szeretnék elmenni egy koncertre. Talán mehetnénk együtt. Jó ötlet. A zene mindig közelebb hozza az embereket egymáshoz. Igen, a zene boldoggá teszi az életet.